Sziasztok! Ebben a mai videóban több reggelire is elkészíthető ételt fogok nektek bemutatni, természetesen egy videótartalmat most is találtok. Próbálj megnyitni a világ felé, ezek a mai ételek legyenek a bizonyíték arra, hogy a vajas kenyéren és a rántottán túl is van élet. Első szereplőnk a bagett. Zsemle, kenyér nem jó, próbálj bagettet választani, vagy nagyon tudom ajánlani a ciabattát. Teszek rá egy kevés olívaolajat, fogok egy serpenyőt, és kis lángon megpirítom a bagett egyik felét. Szükségünk van egy avokádóra, akkor jó, hogyha ilyen szép a színe, de ha megnyomod, mégsem plöttyed össze. Ehhez a bagetthez bőven elég ennek az avokádónak a fele. Villával jól összetörtem az avokádót, majd adok hozzá 71 kilokalóriás görög joghurtot, nagyjából 3 evőkanálnyit adok hozzá, és ezzel is jól elkeverem. Jöhet bele egy csipet só, egy csipet bors, el nem hagyható snidling, egy pici ízlés szerinti citromlé, egy darab reszelt fokhagyma, ha nincs nálad, akkor használj fokhagymakrémet. Ezzel is jól összedolgozom. És végezetül nincs más hátra, mint elfogyasztani. A következő étel eléggé snasznak, egyszerűnek tűnik, számomra nagyon sok szép emlék köthető ez az ételhez, hiszen én Spanyolországban ismerkedtem meg vele. Sok kamionos úgy találkozik a kafetériákban vele, hogy bocadillos con jamón serrano, azaz serranói sonkás szendvics. Nagyon egyszerűen fogjuk elkészíteni, kell hozzá egy bagett, olívaolaj, bagettet lepirítés, teszünk rá serranói sonkát, ami egy nagyon vékony, nagyon ízletes, nagyon finom sonka. Készítsük el. A bagettünket ketté vágtam, olívaolajat most bővebben tettem rá, és ezt ismét megpirítjuk. Amint megpirult, már tálalhatunk is. Amint megtálaltuk, láthatjátok, egyszerű, de nagyszerű étel így néz ki. Egyenesen Spanyolországból se vaj, se sajt, se krémek, se semmi. Csak maga az ízek, az olívaolaj, a serranói sonka és egy tökéletes bagett. Ez az étel is csak bagettből lesz. Tökéletes. Készítsük el akkor a következő ételünket. Fogok egy jó nagy darab cukkinit és meghámozom. A cukkininek ezt a végét levágom, és amit nagyon ajánlok nektek, az egy zöldség spirálozó, ilyen néven fogod megtalálni, és így már is tudsz csinálni például cukkiniből, imitálhatod a spagettit. Mi viszont most egyszerűen le fogjuk szeletelni. Így és amint végeztünk vele a cukkininkből, ez marad. Na most ebből tehát tudsz csinálni bármit, akár spagettit is, és darált hússal már is egy ilyen könnyedebb, kalóriaszegény ételt tudsz alakítani, akár sárgarépával keverheted. Én viszont ezzel most szeletelek egyet. Ezután fogok egy keverődényt, és a cukkinit beleteszem. Jöhet bele egy csipet ízlés szerinti bors, egy csipet ízlés szerint himalájai só, és az elhagyhatatlan snidling, azaz a metélő hagyma. Reszelhetsz bele egy fokhagymát, vagy akár granulátumot is használhatsz. Én most fokhagymakrémből teszek bele, megint ízlés dolga, egy olyan kis kanálnyi adagot. Jöhet bele 2 darab tojás, és ezt most jól elkeverem. Teszek bele nagyjából egy kis kanálnyi olívaolajat, mérek ki hozzá 2 deciliter zappelyhet,
ez ilyen apró szemű. Tehetünk még bele akár másféle magvakat is, ezzel ismételten jól elkeverem, majd hagyom egy picit állni, hogy az zappehely megpuhuljon. Tegyük félre, és a serpenyőbe hevítsünk fel egy kis kanálnyi kókuszolajat. Ennyi zsiradék tökéletesen elegendőnek kell lennie, és fontos, hogy kis lángon készítsük az ételünket. Egy evőkanál segítségével kis korongokat formázok, igyekezzünk laposra készíteni, jobban át tud sülni. Amikor szép aranybarnára sült mind a két oldalon, nagyjából 5-5 percig kell sütni egy-egy oldalt, akkor kitesszük és elkészítjük a másik adagot is, tehát nagyjából 6-8 korongnak kell, vagy fog kijönni. Majd tároláshoz natur görög joghurtot adok hozzá, esetleg megszórhatod egy pici schniedlinggel. Egy tökéletes, diétás reggeli, próbáljátok ki feltétlenül. Jó étvágyat hozzá! A következő étellel főként Franciaországban találkozhattok, ez nem más, mint a kis Lorraine. Sok kamionos biztos, hogy találkozott már vele, Franciaországban kapható, általában hidegen árulják, egy kis tenyérnyi ételt képzeljél el. Tojás, sonka, békön, ilyenekkel variálják. Én egy kicsit brutálisabb adagban készítem el. Aki külföldön jár, én ezt a tésztát ajánlom, de lehet kapni kifejezetten ilyet, hogy kis Lorrainehez való tészta, vagy kisekhez való tészta. Tehát ő egy leveles tészta. Nem kell hozzá nagy mutatvány, kitettem egy vágódeszkára, semmi dolgunk vele, annyi majd, hogy eligazgatjuk a serpenyőnkben. Kell hozzá továbbá 4 darab tojás, én békönnel és sajttal fogom elkészíteni, 100 g békönt fogok használni. Először is süssük meg a békönöket. A serpenyő, kis lángon készítem az ételt. Első játékosunk a békön, melyet elősütök. Míg sült a békön, én felvertem a 4 darab tojást, egy csipetnyi sót tettem bele. A békönöket pedig kiszedem egy tányérra, a gázt közben elzártam. Rendben, így meg is van a kellő mennyiségű zsiradék, amire nekünk szükségünk van. Nagyon minimálisat használjál, ha nem sütsz elő békönt, ajánlom a kókuszolajat. Helyezzük bele a tésztánkat, és itt ugye jól látszik, hogy nem egészen illeszkedik a serpenyőbe, semmi gond. Itt leszedjük a szélét, és nemes egyszerűséggel ide áthelyezzük. Nem kell vele túlzottan bíbelődni, ez így patika. Egy picit megszurkálom villával, így, majd jöhet bele a békön. És végezetül tegyük hozzá a tojást, bőven elegendő ehhez a mennyiséghez a 4 darab felvert tojás. El nem hagyható egy csipet schniedlinggel meghintem. És nagyon fontos, kis lángon fedő alatt megsütöm. Pár perc sütés után megszórtam mozzarella sajttal, természetesen ez rád van bízva. Ha jól dolgoztál, kis lángon készítetted az ételt, jó serpenyővel, akkor nem fog megégni a tésztád. Hogyan vesszük ki? Ha jól dolgoztál, ilyen szépen fog benne mozogni a tésztád.
Bon appétit! És csak hogy lásd, milyennek kell lennie az aljának.